Na nézzük, tehát a probléma a következő. Innen nem nagyon látszik, de a középső két cellában itt már igen kevés a folyadék, úgyhogy utána kellene tölteni. Na most levenni a legegyszerűbb így a kupakokat. Egy már meg is van. Szépen valami jó helyre félre rakjuk. Lehetőleg ne koszolódjanak. Még majd, ha visszarakjuk előtte, kicsit áttörölgethetjük esetleg. Ami fontos, hogy itt ezt a részt, a kupakok mellett, ezt lehetőleg tisztítsuk meg, hogyha nincsen. Vagy ha már nagyon régóta bekoszolódott, ugyanis az nem jó, hogyha a kosz belemegy oda az akkumulátor belsejébe. És hát én azt mondom, hogy a legegyszerűbb ezt a problémát úgy megoldani, hogy én fogok egy szívószálat. A szívószál az pont belefér ebbe a lukba. A szívószálat egy pipettának használom. Már is kinyitjuk az ioncserélt vizet, és akkor megmutatom, hogy néz ki a dolog. Nos, tehát fogjuk a szívószálat, belemerítjük, és a tetejét befogjuk az ujjunkkal, kihúzzuk, és látjuk, ott van benne a víz. Most sikerült mellé engedni, de lényegtelen. Na most ezt megcsináljuk, hogy innen kivesszük, ide fölé rakjuk, belerakjuk, és elengedjük. Azt mondja, hogy így. És ezt megcsináljuk annyiszor, amennyiszer kell.